sexy and I know it. Hello, hello, sziasztok, 9. ennyesek! Magyarból egy kicsit új vizekre vezünk, mostantól kezdve ugyanis, az eddigiektől eltérően, kicsit előkészítjük a jövő tanévet, meg az elkövetkezendő irodalmi tanulmányokat, úgyhogy arra gondoltam, hogy megnézzük, hogy mire számíthatok jövőre, mi lesz az első tanévben a legfontosabb, milyen korszakokkal fogunk találkozni, sőt, nem csak az első tanévben, hanem a többiben is. Egy ilyen villámgyors időutazással keresztül megyünk a korszakokon, a legfontosabb szerzőkkel fogunk foglalkozni. Először is az irodalomban ugye nagyon sok minden van, egy nagyon szerteágazó, rengeteg területet magába foglaló, rengeteg műfajt, rengeteg féle könyvek, versek, drámák, színpadi művek, regények, kis elbeszélések, vagy nagyobb, hosszabb elbeszélések, tehát nagyon sok minden tartozik ide. Ahány író annyiféle motivációból ír, ahány olvasó annyiféle dolog miatt olvas, ezért nagyon sokféle hozzáállás létezik az irodalomhoz. Most egy irodalomtörténeti szempontból fogjuk megvizsgálni a dolgokat, ez azt jelenti, hogy csak így átszaladunk nagyjából a dolgokon, hogy egy nagyjából egy képet kapjatok. Hát, ha segít abban, hogy egy kicsit könnyebb legyen jövőre, vagy egy kicsit kedvet kapjatok ahhoz, hogy mire számíthatok majd a következő évben, és hát vágjunk is bele. Ehhez egy prezis prezentációt fogunk használni, nézzük is meg. Ha most látjátok, rázoomoltam, itt az egész irodalmi rendszer, vagy ez a stílustörténeti rendszer, valamit láthattok. Ókor, középkor, reneszánsz, barokk, felvilágosodás, klasszicizmus, racionalizmus, romantika, realizmus, viszonylag nagyjából így követik egymást, és hát nézzük meg, hogy mire kell jövőre számítani. Először is az ókorra lesz majd szó. És az ókoron belül ez a prezentáció előreveszi a Bibliát, ami nekünk nem is biztos, hogy baj, ugyanis idén már foglalkoztunk egy kicsit vele, hogy megelőlegezzük a jövő évi munkánkat, feladatainkat. Mint látjátok, két részből áll, rengeteg könyv alkotja, a kisebb könyvek. Keletkezését tekintve már a Krisztus előtti 12. század, 11. századtól datálják azokat a szövegeket, amelyek benne találhatóak. Ez az alapja a mi kultúrkörünknek, a keresztény, zsidó-keresztény kultúrának. Nyelvét tekintve héber és arámi nyelven íródott, aztán az új szövetséget már görögül írták, le is fordították a Bibliát. Krisztus előtt 300 körül a Septuagintát le is fordították görögre, tehát az addig meglévő könyveket. Aztán a Vulgátának hívják azt a latin nyelvű Bibliát, amely nagyon elterjedté vált. Na mindegy, majd jövőre vele megyünk, meg nézzük. Egy a fontos, az ebben lévő történetek, az ebben feldolgozott, úgymond ilyen tanulságos dolgok, azok majd nagy szerepet fognak kapni a következő évben. Mennyi rengeteg történet alapszik a bibliai történeteken, később íródott művek. És nagyon érdekes etikai kérdések vannak a Bibliában. Mi a helyes, mi a helytelen, főleg erre vonatkozóan. Mi az ember szerepe a világban. Mi az ember szerepe egy transzcendens, vagyis egy ilyen isteni nagysághoz képest, erről is lesz szó jövőre, és a Bibliának a hatása az tényleg 1000 éven keresztül nagyon jelentős volt az irodalomtörténetben, úgy, mint a történelemben is. Most vessünk egy pillantást a történelmi korszakoknak egy nagyon egyszerű áttekintésére, csak azért mondom el, hogyha valaki esetleg nem emlékezne általánosból, hogy az ókort az Krisztus előtt 3500-tól 4000-től számítjuk körülbelül, amikor megjelent az írásbeliség. Egészen az írásbeliség megjelenéséig őskornak, az őskort is több részre osztjuk, majd töréből lesz róla szó, hogy milyen részekre lehet osztani, meg mi alapján osztják ezt be kategóriákra, típusokra. A két legfontosabb az a pattintott és a csiszolt kőkorszak. A lényeg, hogy az írásbeliségtől számítjuk az irodalomnak a létezését, már benne van a szóban is, hogy ami le van írva. És sok esetben irodalom órán nem is csak irodalmi művek, versek, regények, elbeszélések kerülnek elő, hanem mindenféle szövegek, amik születtek régebbi korokban, vagy újabb korszakokban. És hát az ókort a római birodalom bukásáig számítván 476-ig, 476-tól számítjuk a középkort, egészen Amerika felfedezéséig, és 1492-ig. Ezek a bizonyos korszakhatárok, amelyeket mi most irodalomból is használunk, és ezeknek a mentén haladunk, és nézzük meg a szerzőket. Visszakanyarodva ez a prezihez, ha megnézitek a Biblia után, a következő tanévünkben, sőt ezzel fogjuk kezdeni, a görög-római művészettel fogunk foglalkozni, mely nagyon-nagyon sok érdekességet tartogat, és nagyon jó szerzőket. A görög-római művészet, hogyha művészet történeti szempontból nézzük, a szépség általánosan a szépséget kívánta bemutatni, illetve azzal foglalkozott nagyon sokat, hogy mi az, hogy műalkotás, mi az, hogy katarzis, mikor valami örömet okoz. Olyan szerzőket sorolunk ide a
a gondolkodó közé, mint Arisztotelész, de irodalmi szempontból pedig Szaffót, Catullust, ő már római, Anakreont, ő görög, Hérodotoszt, ő is görög, és a legfontosabb alak, akivel sokat fogunk foglalkozni, az majd Homérosz lesz, aki eposzokat írt. Az eposzok valahol félúton vannak a szóbeli és az írásos műfajok között, énekmondók által mondott ritmusos, dallamos történetek, sztorik, olyan történetek, amelyeket manapság képregény hősöknek a világából látunk viszont, ahol emberfeletti erejű hősök elképesztő dolgokat visznek véghez. Itt két művet kell megemlíteni, az Iliász meg az Odüsszeiát. Az Iliász az ismerős lehet számotokra a Trója című filmből, látjátok, és ott van Brad Pittnek a feje, és ott van páncélban. És az Odüsszeia pedig Odüsszeusznak kalandozásait mutatja be. Ez egy ilyen klasszikus utazásos történet, A-ból eljut a szereplő a főhős B-be, és közben kalandok történnek vele. Ezek a sztorik is részét képezik már a kulturális alapjainknak, amelyekből mi is táplálkozunk. Az epika egyébként önmagában azt jelenti, hogy történet alapú, a történések a fontosak, nem az érzések ábrázolása, hanem az eseménysoroknak a bemutatása, és ugyan Homérosz ilyen verses formában írta a verseit, de a történet cselekményközpontú dolgokról van itt szó. Íme Homérosz, aki egy rejtélyes figura volt, és nagyon sokat vitatkoznak róla, hogy ki is volt ő. Vele elég sokat fogunk foglalkozni. Itt az építészetet mutatja be nekünk ez a kis prezi, látjátok ezeket a tipikus szoborformákat, de majd lesz lehetséges, hogy lesz művészetórátok, vagy valami hasonló, akkor még lesz róla szó. Klasszikus szobrászatról biztosan hallottatok, vagy a klasszikus építészetről, hol is van? Ott a Parthenont látjátok, vagyis ezt a szent hegyre épült templomot. A görög színház. A dráma műneme, három nagy műnem van, epika, vagyis hogy ilyen elbeszélt történetek, elmesélhető történetek, a dráma, vagyis a színház a második, színházban játszható darabok a második műnemünk, és a harmadik a líra, vagyis a költészet, a líronnak kapta a nevét, hogy görögök ilyen líra nevezetű, ha húras hangszerrel játszottak, és ezek pedig a versek, amely kimeríthetetlen tárháza a görög versek, kimeríthetetlen tárházai a boldogságnak és a jóságnak, majd meg fogjuk nézni, és most ezt nem vízből mondtam, tényleg nagyon általában szeretjük a görög verseket, majd meg fogjuk őket nézni. Erre most nem térünk ki a költőkre, hanem a görög színház kapcsán Szofoklész nevét kell megemlíteni, de a nagy drámaírók közé tartozik még Euripidész, akinek egyébként egy kicsit talán szórakoztatóbbak a drámái. Sajnálatos, hogy nem nagyon, középiskolában nem nagyon kell tanulni, illetve Aiszkülosz. Tehát Aiszkülosz, Szofoklész és Euripidész, ők a legfontosabb drámaírók a görögség szempontjából, és mint látjátok, ezek a görög drámák, vagyis ilyen színpadi művek, mindig ugyanolyan rendszer szerint épülnek föl, mert hogy a klasszikus, a szép, ahogy Arisztotelész mondja, az ím ezek alapján, az elvek alapján készülő történetekben látható meg, tehát expozíció, vagyis valamilyen ilyen felvillantják egy pillanatra az eseménysort, aztán bonyodalom történik a szereplők között, valami elindul a cselekmény, aztán mielőtt bekövetkezne a nagy sorsfordító pillanat, ami megváltoztatja a főhősöknek az életét, előtte van egy kis késleltetés, hogy jobban üssön a sztori, aztán a végén, aztán a minden ilyen drámai műnek a végén van egy tetőpont, majd végül egy megnyugtató általában isteni igazságtétellel, vagy a bűnösök megbűnhődésével, vagy a gőgösöknek a megbüntetésével végződő történetekről van szó. Szofoklész drámái közül kettőt emelünk ki. Az egyik az Oedipus király, ami egy elég hardcore sztori, a másik pedig az Antigone, majd meglátjuk, hogy melyiket fogjuk tanulmányozni jövőre. Olimpiai játékok is a görögséghez kötődnek, ha már itt kulturálisan szóba került. És ezután fogjuk majd venni a Bibliát, tehát a görögség világát azt így keresztülkasó bejárjuk, eléggé összetett és bonyolult világban van szó, rengeteg istenséggel, rengeteg cselszövéssel, intrikával, megölöm anyám, apám anyám megöl valakit, családi gyilkosságok, vér, pusztulás. Na, a középkor az egy kicsit szelidebb történet, itt ezt művészet történetileg osztja föl nekünk két részre ez a prezi, de a legfontosabb itt az irodalom szempontjából legendák, tehát a szenteknek az életéről szólnak a legendák, a szent életű emberekről. Vannak még a himnuszok, amelyek Isten dicsőítő énekek, és vannak a siralmak, amelyek ilyen nagyon szomorú, az életnek a legrosszabb
oldalát mutatják be, vagy a legszomorúbb dolgokkal foglalkoznak. A prédikáció pedig Istenről és a Bibliából szól, Istenről szóló és a Bibliából átdolgozott vagy kivett olyan történetek, amelyek célja a keresztény hit terjesztése mellett a vallásos áhítatosság is. Tehát, hogy valahogy prédikálnak, ezt biztos ismeritek, az ilyen műfajú szövegeket prédikációknak nevezik. És most ne zavarodjon össze senki, már mondtam, hogy mű nem, már használok ilyet is, hogy műfaj. A műfaj az a kisebbik kategória, a mű nem a nagy, tehát a mű nem az lehet, mondom, próza vagy epika, lehet líra, dráma, és ezeken belül vannak a kisebb műfajok. Íme a középkori építészettörténet változásai, és itt el is jutottunk a lovagi kultúra és az egyházi kultúra különbségeihez. A középkori 476-tól számítjuk, a vége fele áthajlik egy úgynevezett lovagi kultúrából a hős lovagok irodalommal társulva, illetve a diákok, vagyis akik egyetemre jártak, kicsapongásaikból szövegeket írtak. Olyan szereplők lesznek majd itt, meglátjátok, mint például Dante, vagy mint Villon, François Villon, aki nagyon obszcén verseket is írt. Tehát a középkor végén egy sokszínű kultúra jön létre, nem csak egyházi témákkal fognak foglalkozni, hanem úgynevezett világi dolgokkal is, tehát nem csak Istennel, hanem az emberrel is, egy kicsit más szempontból is be fogják mutatni majd ezek azt, hogy az ember az milyen egy lény. Például Villon nagyon sok verset írt a pestis járványról és a járvány helyzetről, de itt van például Dante, aki az egyik legnagyobb enciklopédikus összefoglaló művet írta, az isteni színjátékot, erről is lesz majd szó valamennyi, legalábbis. És itt vannak a magyar műfajok és a magyar irodalom az 1200-as, 1300-as évektől kezdve, hát 1170-es évektől 1300-as évekig vannak ezek a korai művei a magyar irodalomnak, Halotti beszéd és könyörgés, Ó Magyar Mária síralom, és hát olyan épületek, amelyek ma is meghatározóak, például a Notre Dame, amit látjátok, ma is kulturális kincsként részei az életünknek, és a középkori színjátszásról még egy pár szót. A középkori színjátszásban ez az úgynevezett passiójáték, vagyis Jézus halálának az újrájátszása, meg a misztérium játék, ami egy ilyen rejtélyes, nagyon gonosz vagy nagyon jó szereplőkből álló, ilyen egyszerű kis drámácska volt, de általában nem érte el az ókori drámáknak a összetettségét és bonyolultságát. És eddig jutottunk el ma, ugyanis a reneszánsz, az már a következő órákhoz fog tartozni, és a reneszánsz művészet, meg a reneszánsz kultúra. Igaz, nem sok szerzőt mutattam be nektek, de próbálok egy kis átfogó képet nyújtani, mire számíthattok. A reneszánsz az elsőben, tehát jövőre az már lesz, elvileg eljutunk a reneszánszig, és ide tartozik a legnagyobb reneszánsz drámaíró Shakespeare, aki ugye angol szempontból is nagyon érdekes számotokra is, meg számomra is. Úgyhogy ezzel majd a jövő héten foglalkozunk. Mi lenne a feladat, drága urak? Ezt megnéztétek, ezt a tanórát, de emellett nézzétek meg az Orwell órát is, és a kettőből együtt lesz majd egy közös teszt, amit majd ki kell tölteni a héten. Na, ennyi lett volna ez a mai óra. Remélem, hogy ezzel a kis bevezetéssel tudtam nektek segíteni, érdekesebbé tenni majd azt, ami vár ránk jövőre. Az ókori irodalom az nehéz. Én nem hazudok. Nagyon más nyelven van írva, mint amit megszoktatok, viszont egy olyan gazdagságot és egy olyan alapot biztosít, amit hogyha sikerül elsajátítani, és sikerül részeiben vagy egészében megérteni, akkor az egy biztos irodalmi tudás fog jelenteni, amelyre a későbbi években tudunk majd építkezni, olyan történetekkel, amelyek a Bibliában vagy a görög mondavilágból származnak. Úgyhogy érdemes lesz majd ebben jövőre egy kicsit megerítkezni. Arról nem is beszélve, hogy az ókort én nagyon szeretem, úgyhogy ti is szeretni fogjátok. És nagyon sok olyan ókori vers van, ahol már mi magunkra ismerhetünk, és arra a tényre, hogy az ember igen, és a történelem sokat változik ugyan, a történelem állandó mozgásban van, a társadalom állandó mozgásban van, a gazdaság is fejlődik, vagy változik, de az ember, az bizony azt lehet mondani, hogy nagyon gyakran ráébredhettek majd ti is, hogy az ember az emberből van, és olyan igazságoknak lehettek majd a birtokában, amelyeket már az ókoriak is tudtak. Na, ennyit akartam osztani az észt, legyetek jó, sziasztok!